ahogy közelít e világ vége és az új világ kezdete, az új rend fölgyorsulnak az események földünkön. Mint a titáninak hitt jéghegynek ütköző és süllyedő Titanic fedélzetén, óriási a pánik, a félelem, a bizonytalanság, kezdődik a futkosás a fedélzeten s a fedél közben. Mentőcsónakba vágyna mindenki, azonban nincs elég mentőcsónak. Embert, emberséget, emberiességet próbáló idők. Lesz, aki segíteni próbál, menteni a menthetetlent. És lesz, aki gyáván női ruhába öltözik, vagy sérültnek, betegnek tetteti magát, hogy helyet kapjon a mentőcsónakban. Lesz, aki rettegésében sokkot kap, elveszíti józan eszét, tombol, vagy ellenkezőleg üveges tekintettel megadóan várja, hogy sorsa beteljesedjék. A jeges vízbe ugrik, az egyik biztos halálból a másikba. Mert semmilyen mentelmi jog nem kivételez megírt sorsunk előtt. És viadalmaskodik a jéghegy, pedig hogy lenézték. S ha a jéghegy, akkor Izland a jéghegy csúcsán, a jéghátán, mert az izlandiak ott is megélnek. Ők az államcsődben szakítottak az adós rabszolgasággal, és felelősségre vonják az eladósodásért bűnös, hibás, felelős politikusokat, kormánytagokat. Ám előbb a sivatagi homok hátán kalandozzunk, ahol nagy a forróság most is. Líbiában például hemzsegnek a felkelők bizonyos napszakokban. Nehéz megkülönböztetni, ki a felkelő, és ki még nem az. Az emberi nem történetének első jegyzett népfelkelése, ha még jól emlékszem, a fehérgyarmati gimnáziumból szakállas tanár úr nagyszerű leckéire s otthoni olvasmányaimra, nos az emberiség első jegyzett forradalma Egyiptomban zajlott le jó pár évezrede. Az eladósodott, adós rabszolgaságba vetett, és uzsora kamattal, drágasággal, elértéktelenített pénzzel agyonsújtott nép fölkelt, megrohanta az akkori pénzintézeteket, megsemmisítette az adósságot nyilvántartó képírásos agyaktáblákat, az akkori számítógépeket, s ugyan nem svájci frankban, japán jenben, USA dollárban halmozódtak föl az adósságok, de a tömegeknek mindegy volt. Végeztek az uzsorával ott a piramisok árnyékában, a fáraók földjén. Ahol most temetni igyekeznek ezt az uzsorás globalista világrendet. Kidobott pár ezer év az emberi civilizáció történetében. Ugyanott tartunk, ahol egykor a Nílus menti felkelők. Föl a fejjel bíztatja a hóhér az áldozatát, a pallost élezve vagy a kötelet csomózva. A régi Róma nyomorultjai cirkuszt és kenyeret követeltek, vagy legalább az egyiket. Nálunk a cirkusz, ha már fogytán a kenyér, s következik a padláslesöprés rőtmanói módszertana, szóval nálunk a cirkusz az elszámoltatás lett volna. Az ország eladósodásának, a lakosság beugratásának felelőseitől számon kérendő. Ha a polgár látja, hogy legalább bűnhődnek azok, akik adós rabszolgaságba, kilátástalan helyzetbe taszították Magyarországot, valamennyire vigasztalja a csíkos rabruhában megláncolva elvezetett egykori miniszterelnökök, miniszterek, főpolgármester, stb. Látványa. Mert különös módon ma hazánkban a zsebmetszőt, a bolti és üzemi szarkát megbüntetik, az országmetsző, a nemzeti szarka pedig még képviselőként röhöghet a képünkbe. A mi pénzünkön, hitelünkön. Van képük hozzá. De hogy a miénkbe? A kifosztott, tönkretett Magyarországot megöröklők képébe is röhögnek a tavaly leváltottak. Mert bizonyára le vannak védve egy újabb paktum által, mint 1990-ben. Mi több, a mostani kormány megvédi a magyar adózók pénzén föntartott nemzeti színház igazgatóját, aki beengedte volna a románokat, hogy ott ünnepeljék Magyarország megszállását. A mostani kormánykoalíció megvédte a magyarságot az antant előtt lefegyverző Károly Mihály szobrát. A magyarságot egy román médiumnak 20 000 idiótaként beállító bukaresti magyar nagykövetet. Megvédték a terrorista, a magyar miniszterelnök ellen merényletet forraló Szabó Ervin nevét is a budapesti könyvtáron. Vagy ott a Lantos Alapítvány, amelynek állami támogatásából kisiskolákat lehetne megmenteni, betegeket. Egyházi ügyekről ne is beszéljünk.
sok házzá züllesztették az egyházat. Vagy a közpénzből, a kormányköltségvetésből támogatott liberális gyalászkodók, akik ország világ előtt járatják le hazánkat, nemzetünket tévéikben, lapjaiban. És ehhez a mi adónkból kapják a kormánytól a fedezetet. Mi ez, ha nem politikai perverzió? Vagy több képmutatás, háttér összekacsintás? Csak mert a valóban nemzeti érzelmű, naív, hiszékeny, emberséges, magyar érzelmű, hazafias média úgy is kiáll a nemzeti érdekekkel azonosított kormány mellett. Ha a kutya csont nélkül is szolgálja gazdáját, hát akkor ne etessük. Közben persze egymásra lehet ugrasztani nyugdíjas és nem nyugdíjas lakosságot, rokkant s még nem rokkant nyugdíjast, szülőt és pedagógust, vasutast és utast, dízelautóst és benzinautóst, tűzoltót és katonát, vadakat terelő juhászt, látod, elalszik anyuka, cukros ételekről álmodva, s nem tud politikai kartellekről, amely paktumban kiegyezve meghúzták a vonalat. Ettől följebb nem érinthető egyetlen, minden gyanú felett álló polgár sem. Csak harmadrangúak. Kiskunsági betyárok, juhászok, igen, de budapesti főgonosztevők nem. Csak bizonyos fajta. A többi levédett. Tovább a neoliberális úton. Lenni vagy nem Lenin. Ez a cél. Hogy megint utolsó csatlósként bukjunk el, s fizessünk. A már mindenütt, még Izraelben és az USA-ban is bukásra álló neoliberalizmus utolsó csatlósaként. Kitartva a végsőkig. Budapest trágyadombá züllesztéséig, a magyar vidék parlagosításáig, amely parlagon és trágyadombon aztán kuncog a forint. Ennyiért dolgoztál, nem épp semmiért. Szegény József Attila, szerencsét, hogy nem most élsz. Bár te tudtad, milyen az, amikor fortélyos félelem igazgat egy országot. Milyen az, fehérek közt európainak lenni. Pontosabban, európaiak között fehérnek. Törlesszünk csak, tegyünk föl mindent s mindenkit az adósságtörlesztés kártyalapjára. Holott lehetetlen visszafizetni az adósságunkat. Épp ez is a hitelezők célja, hogy sose fizessük vissza. Hogy pórázon tartsák a magyarságot, más népekkel egyetemben. Mondhattuk volna 1990-ben, nem fizetünk, eleget áldoztunk a kapitalizmus boldogságáért, a nyugati országok jólétéért. De nem mondtuk, nem mondhattuk, a küldött ember sem akarhatta. Magyarország adósságát a nekünk adós nyugati világ és Japán nem írta le. Ha Trianont nem orvosolták, miért akartak volna egy erős, még mindig vonzó és majdan esetleg igényekkel nemzetegyesítést akarva föllépő Magyarországot, épp a trianoni szerződés aláírói? Hát ezért küldték, ültették a nyakunkba az elmúlt 21 évben a küldött embereket, s mi birkamódra kullogtunk utánuk, kétharmadokkal szavazva, hol ide, hol oda, éppen hol ígértek többet, hol hazudtak nagyobbat. S mi utolsó csatlósok vagyunk most is, egy bukófélben lévő világrendben. Gálya rabként még mi fizetünk a kapitánynak, csak hogy engedjen minket evezni, s a végén, amikor a kapitány majd átszáll a mentőhajóra, nekünk jogunk lesz liberális demokrata módon a padhoz láncolva elsüllyednünk evezőstől. Igen, kedves nézőim, ellenségeink nagyon jól ismerik a magyar ember lelkét. Tudják, hogy mi nehezen ismerjük be, hogy tévedtünk. Ezért inkább kitartunk, még a nemzetvesztő eszmék, az országromboló kormányzatok, szövetségek mellett is. Nehogy be kelljen ismernünk, tévedtünk, hibáztunk. Nem baj, dübörög a gép, fölszálltunk, mint kedvenc amerikai filmszatírám hősei a reptéri kifutópályán, a pilóta fülkében tételkapitány, a másodpilóta és Viktor, a fedélzeti mérnök, akik az irányító toronnyal az éterben összezavarodva keresik a helyes vektort. 209-es felszállat. Vili, hogy? 123,9-es. Világos? Értem, Vili. Hogy? Vektort kérek, vétel. Hogy? 209-es. Vektor, 324-es. Felszállunk, Roger.
Lili, mi a vektor, Viktor? Vettem vétel. Elői tétel, vétel. Mondom, hogy minden Lili vétel. Mi van ott? Ki magad? Vétel! Én a kapitány, Roger Tétel. Meg van a vektor, Viktor. Tényleg, mi a vektor? Hova vezet? Egyáltalán van-e vektor? Nem csak egy amúgy fejlődő, valóban felfelé ívelő lázgörbe. A magyar társadalom állapotáról 2011-ben, 5 évvel őszöd után, s pár nappal berény után. Én tudom, nem könnyű olyan országot kormányozni, amelynek egy négyzetkilométerére az Európai Uniós átlagnál több hazaáruló jut. Tudom, hogy a Magyarországot valójában kormányzó háttérhatalom mindenre képes, még többre is. Kinyírtak ők már amerikai elnököt, Kennedyt is, és elnökjelölteket is. Akkor mit nekik Magyarország, ez a Manhattan-nyi megosztott, egymásra uszított népség? Ám ennek tudata és ismerete sem ment a történelmi felelősség alól, amelyet a szavazók döntő hányada adott a mostani kormányzatnak. Nem lehet, nem szabad két Istennek áldozni, amikor csak egy van, az igazi, a miénk. Nem lehet, nem szabad állami támogatásban részesíteni Lucifert, abban bízva, hogy majd nyugton marad, s békén hagy bennünket. Hiú ábránt, naív reménykedés. Törleszthetjük mi neoliberális módon az államadósságot. Törleszkedhetünk mi Luciferékhez. Úgy sem bocsátják meg, hogy vagyunk, hogy létezünk, hogy még ellenállni merészelünk. Megvan már az ő jelöltjük, akinek aztán egyengetik majd az útját, a népbutító, nemzetzüllesztő média métellyel.